A Sárospataki kistérség 26 ezer lakosa számára lett nehezebb az ügyintézés az áramszolgáltatóval. Október 1-től ugyanis már nincs ügyfélszolgálati ügyintézésre lehetőség a József Attila úti irodában. Aros János, Sárospatak polgármestere felajánlotta a társaságnak, hogy biztosítanak helyet a működésükhez, azonban ezt a szolgáltató nem fogadta el. Híradónknak azt mondta az Émász képviselője, jogszabályi és gazdasági okok miatt döntöttek így. Számunkra jogszabály ír elő, hogy mekkora lakosság szám az, amely fölött a körzetben ügyfélszolgálati irodát kell üzemeltetni, és miután az MPN-ben több iroda is működik, ezért indokolatlan ilyen sok ügyfélszolgált üzemeltetése. Csak időkérdése volt, hogy mikor kényszerülünk erre a lépésre, hiszen ahhoz, hogy gazdaságosan tudjunk működni, csökkenteni kell a költségeinket egyfelől, másfelől egyre többen bonyolítják le az áramszolgáltatóval kapcsolatos ügyeiket telefonon vagy interneten, és mérhetően jelentősen csökkent az ügyfélszolgálati iroda forgalma, ami szintén indokolta, hogy ezt az irodát ne tartsuk fent a továbbiakban. Sárospatak polgármestere elmondta, hivatalos úton nem kapott értesítést az áramszolgáltatótól, hogy milyen tervei vannak az irodával. Miután értesült az átszervezésről, levélben kereste meg a szolgáltatót, hogy közösen találjanak megoldást a lakosság érdekében. Választ kaptam rá. Én a levelemben arra tettem javaslatot, hogy ha valóban anyagi okok miatt nem tudják fenntartani ezt az irodát, akkor itt az önkormányzatban, a polgármesteri hivatalon belül megoldjuk ezt a problémájukat, és ingyen bocsátunk rendelkezésre irodát és infrastruktúrát. Erre elutasító választ kaptam, nagy sajnálattal vettem tudomásul, és már csak azért is tartom barátságtalan lépésnek, mert pont a napokban döntött Sárospatak város önkormányzata, hogy Sárospataki közvilágítás karbantartását azt az Émásszal végezteti el. A polgármester a kistérség érdekében felvette a kapcsolatot a térség országgyűlési képviselőjével is, hogy segítsen megnyugtató megoldást találni. A József Attila úti iroda helyett most a személyes ügyintézéshez legalább 15-30 kilométert kell utazni Sárospatakról.